Szia Csillag! Ebben a pillanatban ért véget a Nemzetközi Szörfszövetség világbajnoksága itt Koppenhágában. Most köszöntek el tőlünk. Milyen élmény volt neked ez az egy hét? Nagyon megszerettem Dániát, őszintén szólva nagyon kellemes élményekkel megyek haza. Másik a versenyt leszámítva is tényleg volt egy kis időnk szétnézni, és mindenki nagyon barátságos volt, akivel találkoztunk, és tényleg egy szuper hely, úgyhogy remélem, hogy még vissza tudok jönni a közeljövőben, akár edzés szempontjából, akár más indokok miatt. Úgyhogy jó élményekkel térünk haza mindenképpen. És hát ugye nagyon erősen nyitottál, technikai versenyszámban elhoztad a junior aranyat, gyönyörű előzéssel gyakorlatilag, több deszka hosszal futottál be első helyre és hoztad el az aranyat. A hosszú távon és ma a sprintben ugye felnőtt mezőnyben kellett indulnod, mert hogy nem volt külön junior. És ezzel együtt gyönyörű helyeken végeztél. Hogy érzed ezt a három eredményt? Hát így mindent összesítve azt gondolom, hogy azért hagytam magam mögött egy kis befejezetlen munkát, de nem baj, mivel ez csak motiválni fog a következő pár hónapban, az ICF VB-ig legalább. De kicsit lebontva a technikai számnak borzasztóan örülök. Igazából ezért jöttünk, úgyhogy kipipálhatjuk ezt a listáról, megvan az első világbajnoki címem. Tényleg annyira erre készültem már hónapok óta, mentálisan is, és természetesen fizikálisan is, hogy igazából nekem nem volt más opció, tehát csak az aranyért eveztem, úgyhogy igazából szerencsém volt, hogy jól indult a hét, mert így egy kicsit úgymond lazában tudtam odaállni a többi futam vagy versenyszámhoz. Úgyhogy volt 2 napunk egy kicsit ünnepelni, egy kicsit megnyugodni, pont elég idő ahhoz, hogy tényleg így a fejemet egy kicsit kiszellőztessem, de aztán ugye jött a hosszú táv, ahol azt hiszem, hogy még egy reális cél is volt a dobogó. A rajtnál egész szépen ott tudtam maradni az élmezőnnyel, csak aztán sajnos akadt egy kis problémám, egy fizikális problémám, amiatt kicsit vissza kellett vennem a tempómból, hogy regenerálódni tudjak egy pár kilométeren keresztül. Aztán így az adrenalin, meg a versenydruk ezt felülírta, és a végén tudtam nyitni egy elég jó hajrát. Így végül a 8-9. helyről fel tudtam jönni a 6. helyre. Úgyhogy hát igen, a dobogói időben azért messze volt, de igazából rengeteget tanultam ebből a versenyből, tényleg a világ legjobbjaival eveztem egy pályán, harcoltunk is jó sokat, úgyhogy igazából annak örülök, hogy tényleg most már tudom, hogy ott a helyen belül, és nem kell félnem mondjuk egy rajtnál, úgyhogy mit keresek itt, hanem tényleg most már fel tudom velük menni a kesztyűt, és tudunk egy jót meccselni. És hát remélem, hogy jövőre egy kicsit felkészültebben, és magabiztosabban még előrébb tudok végezni. És hát a sprinten is világbajnokok mögött értél be nagyon szorosan, többszörös világbajnokok mögött. Hát igen, a sprint az egy kicsit egy ilyen szerencsétlen sorsolás miatt hamar véget ért nekem. Szerintem sikerült megkapnom a legkeményebb női selejtező futamot, amit a mai nap során itt lehetett. Azt én megkaptam, ugye Seychelles és Mary Carmen volt az ellenfél, illetve egy guatemalai lány. Igazából nem stresszeltem nagyon rá az egészre, mert tudtam, hogy csak mindent ki kell magamból adnom, és hogyha elég lesz, akkor elég lesz, ha nem. Viszonylag egy jó starttal sikerült ott maradnom, csak aztán a tapasztaltabbaknak kijött ez a több évnyi versenyrutin, és hát ott igazából már el is dőlt. Onnan azért nagyon nehéz visszahozni egy ilyen dobott vízből a futamot, úgyhogy de igazából örülök, hogy oda tudtam állni, és meg tudtam magam mutatni sprintben is. Erre a számra egyáltalán nem készültünk. Tényleg a technikai és a hosszú táv volt a fókuszban, viszont most
az USA-ra nézve mindenképpen egy kicsit több sprint munkát kell végeznünk, főleg így, hogy levitték 100 méterre a távot. De ugyanakkor meg kell tartani az állóképességet és a technikai dolgokat, mivel nem titkolt célom, hogy mind a 3 számba szeretnék jeleskedni, és hát 2 arany a cél, a sprintet még meglátjuk, mert azért itt látszott, hogy a Cecilia nagyon jó formában van, nagyon erős és iszonyat robbanékony, úgyhogy vele kemény csatákat fogunk vinni biztos mind a 3 versenyszámban, de azért dolgozom, hogy onnan is szép érmeket érjek haza. Szuper! És hát az új deszkád is beváltotta talán a hozzáfűzött reményeket. Abszolút. Nagyon le voltam nyűgözve már az első evezés után az Infinite-nek az Ever Ready deszkájával, és hát hála édesapám és édesapikám kitartó munkájának sikerült a VB-re beszerezni egyet. Nagyon jól szuperált mind a 3 versenyszámban, tényleg egy dolgot nem tudok mondani, ami negatív lenne vele kapcsolatban. Tényleg a technikain az abszolút az én hibám volt ez a 2 esés, tehát az nem a deszka, nem írható fel a deszkára, mivel iszonyat stabil, iszonyat gyors deszkáról van szó, az csak az én úgymond tapasztalatlanságom volt, mivel egy hete edzek ezzel a deszkával, 2 hete most már, úgyhogy még van egy kis idő, hogy összeszokjunk a következő versenyig, úgyhogy alig várom. Na, szuper, és hogy egyedül képviselted Magyarországot, a nagyobb országok 10-20 versenyzővel érkeztek ugye SZÁP és PRON sportágakban is, és egyedül 20. helyre raktad fel Magyarországot a nemzetek versenyelistán a 41-ből, úgyhogy ehhez is külön gratulálok. Köszönöm szépen. Hát igen, ilyen one-man show-ba toltuk édesapámmal ezt a versenyt, de szerintem ez a top 20, ez egy viszonylag elfogadható eredmény, és hát remélem, hogy a közeljövőben egy nagyobb csapattal tudunk kiutazni az ilyen versenyekre, mert tényleg azért látszott, hogy az olaszok, a japánok, a spanyolok mennyire összhangban vannak, és tényleg azért, hogyha az ember egy ilyen összetartó csapatba tud versenyezni, az annyit hozzá tud tenni egy személy hát a sikerhez is, igen. Hogy ezek az apró dolgok, hogy szurkolnak egymásnak, hogy megveregítik a vállát a verseny után, meg egyszerűen ez a csapathoz tartozás szerintem, ez nem véletlenül, hogy ezek a legnagyobb csapattal induló országok álltak fel a dobogóra a csapatverseny végén. Úgyhogy tényleg lenyűgöző, amit ők csinálnak. Szívből gratulálok még egyszer, szerintem nagyon sokak nevében, és hogy kívánok minden jót a felkészülésre is, meg az ICF-re, Saraszotai VB-re, hogy legalább ennyi aranyat hozzá, de ha lehet, akkor még többet, és hogy jó élmény is legyen számodra. Köszönöm szépen! Sziasztok!